tél és hó helyett rengeteg esőt kínálok nektek a mai New Liberty részben. Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Live szokásos hétfői tartalma, ahol tovább építjük a New York inspirálta városunkat. Már kezd egészen jól kialakulni a félsziget, nekem azért még némi hiányérzetem van, többek között az, hogy esetleg lehetne még ezt egy kicsit Manhattanesebbé tenni, esetleg meg lehet azt próbálni, hogy még egy picit hozzátoldunk ehhez a szigethez, de ugye azért itt van ez a hajóút, tehát akkor azt is meg kéne valahogyan oldani, hogy a hajók máshogyan tudjanak eljutni. Nagyon jó kérdés, hogy mit kéne kezdeni ezzel a szigettel, mert olyan nagyon sok funkciója nincsen. A Szabadságszobornak levő szigetet, illetve ami a Szabadságszobornak felel meg ebben a játékban, ez majd a Bronzszobor lesz, azt ide is el fogom tudni helyezni, tehát lényegében itt ebből a szigetből egy picikét le lehet csapni szerintem, úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni a mai City Skylines-unkat, közben pedig én pörgetem is a játékot, mert elég sok mindent kell megtenni ahhoz, hogy el tudjunk jutni a 10. szintig, ami ennek a résznek a célja lenne, tehát itt ezt egy picit lesorjázzuk, így, és akkor most ki tudjuk bővíteni már a Manhattan sziget részt, méghozzá úgy, hogy a hajóutat megvárjuk, amíg ez a nagy hajó elmegy, azt megpróbálom elküldeni másfelé, és akkor kicsit csinosabbá lehet tenni ezt az egész szigetet, ezt itt megszakajtjuk, most pedig ez volt a Narrow Seaway, tehát a legszűkebb hajóút. Így van arra lehetőség már, hogy ezt kiterjesszük, mondjuk akár így akkor a downtownnak újabb részeket tudunk nyerni, na de ez így még ronda, akkor lehet, hogy még egy picit lecsalunk ebből a szigetből, mert így lesz ez nekünk jó, és így, hogy kicentiztük, sikerült még megnövelni annyival a félszigetnek a nagyságát, hogy most már szépen be tudjuk ezt húzni, mondjuk így egészen idáig, egy picit még visszaveszem, és akkor itt is ki tudunk alakítani egy városrészt, illetve itt lehet a vége az egész Manhattan szigetnek, amit itt most nem Manhattannek nevezünk, de ez igazából részletkérdés. Jöhet a szegélyezett út, a szegélyezett utat egyébként el tudod érni akkor is, hogyha nincsen Bridges and Ports kiegészítőd, csak akkor kevésbé szép szegélyeket fogsz tudni építeni, és így szépen létre tudunk hozni egy olyan avenue-t, ami majd körbe fog menni itt a szigeten. Hát igen, itt egy picikét megbicsaklik ez a dolog, de megpróbálom behúzni valahogy, csak az a baj, hogy igen, alacsony ez a híd, és nem is biztos, hogy föl tudjuk emelni. Pontosabban végül is föl tudjuk emelni. Ebben az esetben, hogyha ezt akarjuk, most már szerencsére bőven van pénzünk, tehát ez nem lesz probléma. Először akkor behúzom itt ezt az avenue-t. Nagyon örülök neki egyébként, hogy bejöttek a szegélyes utak a játékba, mert sokkal könnyebb vele építkezni. Ide meg tudjuk építeni az új hidat, mondjuk egy ilyet is lehetne, csak ezzel ugye az a baj, hogy ez csak egyirányú, akkor nézzünk valami jobbat. Az a bajom egyébként ezekkel a highway hidakkal, hogy amit én leggyakrabban szoktam építeni highway-t, mert az a legkényelmesebb, akkor nem kell paralel módot használni, ez a 4-lane two-way highway, tehát ami rögtön két irányba rakja le az utat, vagy esetleg ez a two-lane, two-way highway, mint például itt is látható, és pont erre nincsen híd, csak ez a fajta híd lenne, de ezt meg ugye nem lehet megépíteni, kivéve akkor, hogyha itt ezt így építjük meg, és utána pedig
hagyományosan megy a híd. Így meg lehet oldani az egészet, de mégis jobb lenne, hogyha lennének másfajta alternatívák is erre. És amit még esetleg meg lehetne tenni, az már eléggé merész, hogy ide egy kapcsolatot beépíteni, mert hogy ebben az esetben akkor ez a highway, ami keresztül megy a városon, ide is jól fog tudni kapcsolódni. A szépséghibája a dolognak, ugye, hogy mindkét irányból be kéne ezt kötni, de elvileg, miután ugye ez nem olyan értelemben osztott pályás, hogy nem lehet átmenni a másik sávba, elvileg ez működhet, sőt, akár még ezt így is meg lehet csinálni, illetve itt is lehet ezzel valamit kezdeni. Az egy másik kérdés, hogy vajon átmennek-e a másik sávba, de én úgy látom egyébként, hogy igen. És akkor így csináltunk egy ilyen kapcsolatot, és innentől kezdve akkor ezt is tudják használni. Ez volt ugye a 10. Avenue, amit most akkor meg fogunk változtatni, méghozzá úgy, hogy itt kapcsolódjon a Key Drive-hoz, és ez a név ez maradhat is, hogy Key Drive. Nagyon jó, rögtön át is írta. Mi az, amit még tudunk változtatni? Hát itt is tudjuk változtatni az utcáknak a szerkezetét, így most már ez teljesen egyenesen mehet mindegyik, és itt is mondjuk így. Ennek nem kell feltétlenül szállegyenesnek lenni, mert itt szerintem jobban néz ki. Még azt megnézem, hogy tudnék-e körforgalmat beépíteni, de azt már nem hagyja. Ide is jöhet már még egy szállegyenes rész, és akkor tulajdonképpen itt ez a rész készen van, ennél nagyobb ez a félsziget már nem lesz, még itt lehet majd egy kicsit kozmetikázni, és ide is lehet rakni majd valami turista látványosságot. Itt még a Broadway-t behúzom, ide majd fogunk tudni építkezni, valahova ide szeretném a városházát, amely majd egy jó nagy épület lesz, és ráadásul még ki is kell oldani a építésének a lehetőségét. Itt sok minden közül lehet választani, de a legtöbb az iszonyatosan drága. Ha a francia városházát választom, akkor tudom talán a legolcsóbban megúszni, a sima, normál városháza az már 1.600.000-be fáj, viszont 2000 TP-t lehet vele szerezni. Elvileg egyébként ez pont jó lehetne, és akkor lehet, hogy át is gondoljuk ezt a Short Avenue történetet, mert akár ide is be lehet építeni, vagy előbb szakítom meg valamelyik avenue-t. Talán mondjuk ez a Fourth Avenue, ez ami egy kicsit rendszer idegen. Kösz, hogy átírtad. Úgyhogy akkor ide lehet majd kialakítani, amint lesz rá pénzünk a városházát, és így ez egy nagyon jó kis lezárása lesz ennek a szigetnek. Ennek megfelelően ez lesz majd akkor a leendő City Hall Street, és akkor ez lesz az East First Street. Ide pedig majd be lehet építkezni. Most első körben akkor azzal foglalkoznék, hogy itt beépítjük ezeket a részeket. Itt van egy ilyen kis csücsök, aminek nem kéne, hogy itt legyen, nem is néz ki jól. Ide majd jöhetnek a felhőkarcolók egy idő után, most egyelőre még az, ami elérhető. Ránézünk közben a munkanélküliségre, most már ide is megérkezett a tél, és hát ez van akkora, mint éppen most Budapesten, szerdai napon, amikor készítem nektek ezt a videót. Tehát ránézzünk a munkanélküliségre, és azt látjuk, hogy bőven tudunk építkezni, tehát nyugodtan mehetnek a high density housingok is. És akkor ide jön majd a városháza, amint lesz rá elegendő keretünk. Ide el tudok képzelni egy nagyobb méretű parkot, ha már városházáról beszélünk, ez a Winding Park. Aztán persze lehet, hogy ezt is majd egy kicsit közepebbre lehet tenni, sőt lehet, hogy már most
közepebbre tenném, így. Ide már nem építenék be nagyobb dolgokat, viszont azt el lehet kezdeni, hogy az egyes lakóházakat, amelyek mondjuk mediumok voltak, azokat átformáljuk high density rezidentálokká. Igazából ez is a városnak a természetes fejlődése, hogy az egykori közepes méretű lakóházakat, azokat felváltják a nagyobb méretű házak, vagy akár, hogyha valahol találunk üres helyet, mint például itt is, akkor ide is be lehet építkezni. És természetesen az előző részben már mutatott kihúzós technikával, illetve az ajzat megépítésével lehet szebbé tenni a környéket. Egyébként az az érdekes, hogy most elkezdtem újra építkezni az egyik kedvenc City Skylines-os téli városomba, és már nagyon zavaró volt, hogy egyenként kellett lerakni a dekálokat. Ez egy sokkal kényelmesebb dolog, hogy így meg lehet építeni az ajzatot, meg hát sokkal szebb, hiánymentesebb munkát lehet vele végezni. Ilyenkor, amikor már egyre nagyobb a város, akkor már bátran keverem a műfajokat, természetesen inkább amerikai, illetve angol száz épületeket használok, de azokat viszont bátran. Viszont például majd, hogyha bejönnek a nagy irodai felhőkarcolók, akkor egy kínai felhőkarcolót simán elképzelhetőnek tartok. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Várjuk meg, míg fölpörög annyira a pénz, hogy legyen elegendő keret a városházára, közben pedig akkor lehet fejleszteni a metrót, illetve lassan átadni az első metró vonalat. Itt van ugye egy ilyen csonk, amelynek már megépítettem a dipóját. Hogyha még okosabb lettem volna, akkor ezt addig le is zárom, hogy feleslegesen ne terhelje a költségvetést, és akkor ide lehet megépíteni nagyjából az első megállót, a következő pedig akkor itt a downtownnál lehet. Ehhez az új típusú vasútállomáshoz, ehhez nem lehet hozzáadni föld alatti vasútállomást, ehhez csak a villamost lehetne hozzáadni, az sem a legszerencsésebb, mert csak az egyik oldalra lehet hozzáadni a villamos megállót, majd nyilván ezen javítani fognak, de most arra gondoltam, hogy akkor próbáljuk meg minél olcsóbban elérni azt, hogy legyen itt kapcsolat a metróval. Az első dolog, tehát, hogy ide kell nekünk egy metróállomás. A Modern Architecture-rel kapható metróállomások negyedébe kerülnek, mint a rendes metróállomások, viszont egyrésztről ezt csak a fizetős Content Creator Pack-kel lehet elérni, másrésztről nagyobb helyet is foglalnak. Most viszont azt gondolom, hogy ezt itt ki lehet bombázni, és akkor ennek helyére lehet fölépíteni a metróállomást, mert így már el fog férni. Természetesen itt is lehet azzal próbálkozni, hogy különböző változatban, különböző formában építsük meg, hiszen hogyha kikapcsoljuk a snappinget, akkor lényegében bármilyen irányban ez lehelyezhető. Itt például mondjuk, ha akarnám, akkor erre is le tudnám helyezni. Lehet egyébként akarom is, hogy
most majd ez így legyen. Ennek az a hátránya, hogy ezt itt akkor ki kell bombázni, de igazából, mivel itt csak világos sárga a terep, ezért ezt meg lehet tenni. Ez itt micsoda? Ja, ez egy kocsma, na ezt hagyjuk. Ezt nem kell bombázni, és akkor szépen megfogjuk, és így is le lehet tenni. Tehát nem kapcsolódik az úthoz közvetlenül, de mégiscsak kapcsolódik, mert hogy nincsen olyan messzire tőle, hogy már azt érzékelje, hogy nem kapcsolódik hozzá. Ezt ide lerakjuk, és akkor innentől kezdve ezt össze tudjuk kötni. Mivel ez egy nagyobb, forgalmasabb csomópontnak fog számítani, rögtön megépítem a második ágát is, majd a későbbiekben ez jó lesz nekünk, és akkor ezt lehet itt összekötni egyrészről, ugye itt, ez azt jelenti, hogy előbb le kell, hogy menjen a föld alá, hogy legyen neki elegendő helye. Muszáj lesz itt ezt a West 7th Street-et kibombázni. Végre sikerült ezt megépíteni, majd a West 7th Street-et visszaépítjük előbb-utóbb. Most már be lehet kapcsolni a snappinget, és egy pici kanyart még így is kell tenni, de így legalább akkor már tudunk rendesen kapcsolódni. Ide nem tennék be még egy megállót, azért mégiscsak metróról van szó, és lehet, hogy az elején még nem lesz túl sok megállója, de a későbbiekben ez majd egy kiterjedt hálózat lesz. Ilyenkor a biztonság kedvéért ezt is megszoktam építeni, legalább a két végét, hogy látni lehessen, hogy működik-e a dolog. Ide majd be lehet építeni akár a kapcsolatot is, és akkor ez fog lejönni egészen idáig a városházáig. Ez lesz a City Hall megálló, mert majd ide fogom megépíteni a városházát. Most akkor, hogy ne lógjon ez ilyen üresen, következhet a visszaépítkezés. Akár lehetne az is, hogy a lehető legegyszerűbben nem is kövezetet hozok létre, hanem egy parkos részt, és lehet, hogy most ezt is fogom megtenni, mert szerintem jól fog kinézni itt a nagyvárosi rengetegben, hogyha van egy kis zöld. Ide abszolút jöhetnek már vissza a különböző kereskedelmi egységek. Itt még ezt egy úttal leválasztjuk, és így akkor már ez itt hiánymentes lesz. Ide már másik fajta kövezetet lehet létrehozni. Ez az út egy kicsit hülyén néz ki itt, persze, hiszen már itt van az aluljáró. Akkor ebben az esetben azt tudjuk megoldani, hogy megfogjuk, és megpróbáljuk azt, hogy tudunk-e itt egy felüljárót építeni, és elvileg ez menni is fog. Nem kellett teljesen 10-esig fölemelni, hiszen itt már maga az út is elkezd lejteni, tehát bőven elég volt csak egy ennyit csinálni. Most pedig akkor következzék ennek a térnek a kidekorálása. Kicsit sűrűbben helyezem le a padokat, tulajdonképpen minden mehet ide, ami kiegészíti ezt a városi arculatot. Közben már elkezdték használatba venni ezt az új gyalogos felüljárót is. Nem tudom az, hogy ilyen pergolákat beteszek, az mennyire illik egy metróállomáshoz, de most mondjuk inkább úgy, hogy ezek esőbeállók, sajnos modok nélkül nem lehet alá építkezni. Még némi fásítás, ezeket a poplar fákat azért szeretem, mert viszonylag kis helyen elférnek, és akkor tulajdonképpen készen is van a mi Central Station metróállomásunk, és ide már majd jöhetnek akkor az emberkék. Közben pedig úgy tűnik, hogy már a városházára is megvan a keret, úgyhogy azt is megépítjük így most gyorsan. A városházának 2 darab toldalék épülete van, ez az alapvető városház, amit megépítettem. Az egyik a City Court, amely felére csökkenti
azt az időt, mire a rendőrök kiérnek, illetve válaszolnak a bűnesetekre. Ezt megnézem, ez most nem fog kelleni egyelőre. Ez viszont jó lehet, ez a City Planning Offices, ez 5%-kal csökkenti az épületek szintlépésének költségét. Még ennek is meg lehet csinálni a környezetét. Szerintem ezt is hagyni fogom inkább ilyen parkosabb részre, legalábbis, ami az egyik oldalt illeti. Ezeket a fákat meghagyom, nem fogom bántani, csak ültetünk még hozzá. Ide be lehet húzni még utat is, itt is ki lehet alakítani majd ezt a részt. Hogy egy ekkora placra mit fogok beépíteni, azon egyelőre még gondolkozom, de majd ki fog alakulni. Az biztos, hogy ide majd akár egy hajóállomás is kerülhet, hiszen lassan el kell kezdeni azon gondolkodni, hogy terjeszkedjünk majd a másik oldalra is. Ez az, ami, hogyha New York térképét vennénk, akkor a New Jersey oldal lenne, és én is hasonlóan tervezem kialakítani, egy kertvárosi részt fogok ide építeni. Ezt itt egyébként mind ki kéne sajátítani, csak erre még most nem lesz keretünk, tehát akkor még várnék egy picit, addig itt is jól be tudunk építkezni, de pedig jöhet egy külön biciklisáv is. Akár így meg is lehet osztani az utat és a bicikli utat, szerintem így is jól tud ez kinézni, különösen, hogyha közé még fákat is ültetünk, és most már, mivel minden feltétel adott a terjeszkedéshez, ezért indulhat ennek a résznek az erőteljes bővítése. Ide kell még nekünk majd egy subway station, ami már magas vezetésű lesz, és akkor 4 megállóval már el tudjuk indítani az első metróvonalat. Az már körülbelül az a szint, ahol már van értelme a metrót elindítani. Ide még meg kell építeni az utat, és akkor ezt itt is be tudjuk építeni. Illetve a metróállomások közelében jellemzően jól szoktak mutatni az üzletek. Közben megint víz problémák vannak, legalábbis időközönként ezek fölmerülnek. Egészen biztos, hogy most már lassan kéne építeni egy nagyobb vízpumpát, csak a nagyobb vízpumpával az a baj, hogy az 8 darab development pointba kerül, úgyhogy akkor inkább apróbb dolgokat oldjunk ki, mint például az egyetem, illetve amit még ígértem, az a college, az most már nagyon időszerű. Ezekből, amit talán érdemes lehet megépíteni, a Modern Architecture Content Creator Pack College-át 375 000 pénzbe fog nekünk fájni, többféle toldalék épülettel bővíthető. Itt ez a Sportsfield, az nem biztos, hogy el fog férni, de a többi az igen, tehát majd itt lehet még ezt tovább fejleszteni. Ez a West 8th Street, amit sikeresen megszakítottunk, úgyhogy már nem tudom ugyanúgy elnevezni. Indulhat a metró, egyelőre 4 darab megállóval, indul a Városházától, megáll a főpályaudvarnál, utána itt van egy közbenső megállója, és egyelőre a college-ig fog közlekedni. Egyébként, amikor New York első metróvonalát kialakították, körülbelül az is ilyen hosszú volt, és egy ideig nagyon ágas, bogas volt a hálózat, ide tovább lehet kialakítani, most már az óvárosi rész, és lényegében mindenfajta amerikai stílus itt felvonulhat, ahol pedig nem hajlandó beépülni, azt ki lehet tölteni sorházakkal, és akkor így rögtön úgy lehet elérni a változatosságot, hogy közben nem is kell túl részletezni a dolgokat. Már több mint 20-an várakoznak a metróállomáson, nevezzük el akkor a megállókat, ahogyan szoktuk. Ide még egy esőbeálló, az nem fog ártani.
Természetesen majd ez a hálózat a későbbiekben sokkal nagyobb lesz, meg sokkal forgalmasabb lesz. Most egyelőre ennyivel tudunk elindulni, aztán majd ez úgyis bővülni fog a későbbiekben. Hogyha így egyenként tesszük le a házakat, akkor nagyobb az esélye, hogy egyformán fognak beépülni, tehát nem azonnal zónázom be az egészet, hanem mondjuk azt mondom, hogy csinálok egy 4x4-eset, várok egy picit, míg megjelenik az ajzat, még egy 4x4-es, ide is be lehet húzni az ajzatot, megpróbálom úgy kiterjeszteni, hogy el is férjünk, tulajdonképpen ez most sikerült is. 2 dologgal elégedetlenek összesen a városban, de azzal sem túlságosan. Az egyik a magas zajszennyezettség, az lényegében eddig minden városomban jellemző volt, a másik pedig a nem megbízható egészségügyi szolgáltatás. Első körben megnézem, hogy 100%-on van-e az EU szolgáltatás, igen, 103-an betegek, ez viszonylag sok egyébként, ahhoz képest, hogy 230-as kapacitásunk van, úgyhogy egy kórház az nem fog ártani, az egészen biztos. A többféle kórház közül lehet választani, hát ezt az 1.880.000-est ezt nem erőltetném, meg elég csúnya is. Lehet, hogy maradok ennél az alap holland kórháznál, ez egyébként majdnem el is fér ide. Ezt a pici Concord Street-et, hogyha levesszük, akkor pont látszani fog, közben új signature buildingek jelentek meg, és pont ide akkor le tudom helyezni a holland kórházat. Itt ez azért lett nagyobb, mert rögtön majd itt ki is lehet terjeszteni. De erre valószínűleg egy jó ideig nem lesz szükség, mert most ez elegendő kapacitást fog jelenteni. Vannak új signature buildingjeink, amelyek amerikai signature buildingek, a Vridag épület, ez egy ilyen kis csinoska, kicsit holland ihletésű is egyébként, talán ide lehet betenni, itt fog jól érvényesülni, bár az az igazság egyébként, hogy nehezen érvényesül ez jól, mert hogy kicsit elüt a többitől, de talán, hogyha ide be tudunk építkezni sorházakkal, akkor mégiscsak jó lesz. Választanám az alapsorházakat, mert ezek majd föl fognak épülni olyan méretűre, hogy pariban legyenek ezzel az épülettel, illetve van még ez a North Eastern Inn, ami lényegében egy szálloda. Ezt is meg tudjuk építeni, csak keresek egy olyan részt, ami zöldebb, vagy akár mondjuk itt a Broadway mentén is jó lehet. Jó a közlekedés is, úgyhogy remélhetőleg fogják használni is. Annyival jobb egyébként a City Skylines 2-nek a Signature Building rendszere, mint a CS1-nek a Unique Building rendszere, hogy a CS1-ben a Unique Buildingek inkább csak vitték a pénzt, és nem hozták, míg mivel a City Skylines 2-ben már vagy laknak, vagy dolgoznak a Signature Buildingekben, ezért ezek már hozzák is a pénzt, ami azért jó, mert ennek következtében csak egyre jobb lesz az anyagi helyzete a városnak, ahogyan egyre nagyobbá válik, már itt is több mint 57 000-es profitot tudunk realizálni, míg a CS1-ben nagyvárosok esetében bizony akár komoly probléma is lehet abból, hogy a megfelelő profit tartalmot hozni tudjuk. Időközönként akár veszteséges is lehet a városunk. Sőt, konkrétan van egy olyan téli városom, Winterpolis, amely 100 000 lakosú, nagyon jó lenne a CS1-ben, mert nagyon szépen lehet ilyenkor már építkezni egy városban, de iszonyatosan veszteséges. És miért? Azért, mert a különböző parkoknak a fenntartási költsége
összeadódik, és a unique buildingek is csak viszik a pénzt, nem hozzák. Még akár ezt a Sunshine Hotelt is meg lehet próbálni, a város másik részére, hogy letegyük, ez már egy texasi típusú épület, ide lekerülhet a kocsmák közé, bár már ennek a francia épületnek is vannak megélhetési problémái, de akkor most azt fogjuk csinálni, hogy ide szépen beépítkezünk, egy masszív tömböt lehet létrehozni az 8th Avenue és a 7th Avenue között. Ezek az amerikai épületek valahogy nagyon nem szeretik az utaknak a közelségét, megépítjük így, akkor már tetszik neki a rendszer. És 15 000 lakosa van a városunknak, de ez innentől kezdve egyre gyorsulni fog. Rendszeresen érdemes nézni a munkanélküliséget, és hogyha 5% fölött van, akkor érdemes visszafogni a rezidentál építés. Egyébként a következő, ami kellene, az majd az egyetem lesz. Van ez a Modern University, ezt le fogjuk tudni rakni, akár itt a Broadway mentén is. Csak ezzel nekem az a problémám, hogy akkor ide már nem fér el a toldaléki épület, úgyhogy menjünk inkább ide a 6th Avenue-hoz, mert így akkor el fognak férni a kiegészítő épületek is. Közben a vízzel is kéne valamit kezdeni, szerintem valószínűleg még egy víztorony, ez lesz a megoldás, vagy még egy ilyen groundwater pumping station, ez mehet is ide le, hát nem túlságosan szép itt, de sajnos itt van csak mélységi vízbázis. Itt pedig ez jó masszívra beépült, kicsit uralkodik is a környezeten, de majd az a terv, hogy egy idő után mindegyik ilyen lesz, szóval igazából ez majd még úgy is formálódik. 64 000-es profittal vagyunk. Az is biztos, hogy ide is kell majd teremteni valamilyen közlekedést. Lehet, hogy ez pont egy új buszjárat lesz, ami indulhat akár innét a Városházától is, akkor ide a Városházához ki lehet alakítani egy központi buszállomást. Egyébként pont csak ez a kicsi fog elférni, de ez pont jól ide bepasszintható, és akkor innét indulhat egy olyan buszjárat, amely ezt a részt fogja majd föltárni, egészen az Uptownig, itt pedig nem ártana megteremteni a kapcsolatot. Hát ez csak annyi, hogy ezt ide kihúzzuk, és egyébként nem is baj, hogyha így tárja föl ezt a gyárnegyedet. Talán többször elmondtam már, de ezt azóta is tartom, hogy nem szeretem ezt a fajta rendszert, hogy előre meg kell építeni a megállókat, mint a Cities in Motion-ben, sokkal jobb a City Skylines 1-ben alkalmazott rendszer, sokkal rugalmasabban használható. Itt ez megy a Fifth Avenue-n, és utána pedig már elment ebbe az irányba. A Western Street-et, ezt meg lehet hosszabbítani, mondjuk így. Ide nem tudok külön buszsávot fölvinni, mert ahhoz túlságosan keskeny az út, remélhetőleg nem fog bedugulni. Itt viszont mindenképpen kell, hogy legyen egy a metró megállónál, és majd ide gondolnám a kompot a későbbiekben. Most megint egy átfazonírozás következik. Most nézem, hogy egyébként ez nem is 2 fillér ezt megépíteni, de az a lényeg, hogy majd itt lesz a kompnak a helye, tehát egészen idáig kijöhet ez a buszjárat, és akkor már mehet is. A vonalnak a meghúzása, sűrű megálló kiosztással, mint ahogyan egyébként New Yorkban is igen sűrű a megálló kiosztás, egészen le a Városházáig, a Fifth Avenue mentén. Ennek a rengeteg avenue-nak köszönhetően egyébként egyelőre minimális forgalmi problémáink vannak, nem is kaptunk egyáltalán mínuszt a forgalomra, a szennyezett vízre viszont annál inkább, aminek nem örülök,
ezzel majd még foglalkozni kell. 5 meg 11, ez 16, és még kelleni fog 5 darab busz, tehát összesen 21-re lesz szükségünk, nem is jön több. Akkor egyelőre még elég ez a kapacitás. Na nézzünk rá erre a szennyezett vízre, mit tudunk ezzel kezdeni? Hol van szennyezés a vízben? Itt biztos, hogy van, de ahonnét én kitermelem, az itt található, 1% a szennyeződés. Nézzünk esetleg egy másik mélységi vízbázist. Igazából itt is van, meg itt is van, tök logikus lenne ezt ide kitelepíteni, ide az úgynevezett Quincy részre, hát akkor tegyük ezt meg. Annyi viszont, hogy mivel én biztos, hogy szeretnék ide majd kompot, hogy kétoldalú legyen a közlekedés, ezt még itt alakítsuk ki, ami azt jelenti, hogy akkor most másodízben kéne ezt átépíteni, ezt a hidat, kivéve akkor, hogyha ezen én még tudok mélyíteni, mert akkor lehet, hogy el fogunk férni alatta. Ebben bízunk, de nem. Igen, ez egyértelműen és kérlelhetetlenül jelzi, hogy nem fogunk elférni alatta. Akkor ezt itt mindenképpen újra meg kell építeni, és vissza kell építeni az autópályát is, ami azt jelenti, hogy sajnos csak ezt az egyszerű hidat tudjuk ide megépíteni, de nem baj, mert ez hosszú távon majd be fogja hozni az árát, és itt is föl kell emelni még a hidat. Itt pont elférünk, és itt tovább ez mehet majd erre. Nagyon jó kis körutazásokat lehet csinálni kompal, majd, de most még ezt nem indítanám be, mert most még semmi értelme nem lenne. Még egyel följebb kéne ezt emelni, vagy akár, hogyha semmiképpen nem megy, akkor alagúttal lehet ezt megoldani, mert hogy sajnos ez a rész itt túl keskeny ahhoz, hogy drawbridge-et tudjunk építeni. Itt végül mégiscsak sikerült megépíteni ezt a hidat, nem volt egy egyszerű szülés, de legalább akkor most már ez rendben van, és akkor most fogjuk áttelepíteni a vízpumpákat. Ehhez azt fogom csinálni, hogy megemelem a Broadway-t, méghozzá jó magasra, itt egy picit lehet húzni, és ez azért akkor mégiscsak normálisabban néz ki, mint hogyha csak egy szimpla gerendahidat építettünk volna. A levezető szakasznál pedig már mehet ez a szegélyezett út. Mert hogy nagyon jól tud kinézni, hogyha nincsen alatta semmi, akkor szegélyezett úttal építetek meg a levezető szakaszt. Itt is ezt meg lehet csinálni egészen idáig. És akkor lényegében most lehet áttelepíteni ezeket a vízpumpákat, és akkor nem fognak itt zavarni. Ugye 1% volt a szennyezettsége a víznek, még egy picikét beljebb lehet ezt itt építeni, hogy meglegyen ez a 75 000 köbméter, amit max ki tud pumpálni. Érdekes módon még mindig ott az 1%, de akkor a többit is át fogom mindjárt telepíteni. Hiszen ez egy nagyon értékes terület, és akkor még ezt is át lehet rakni, és már is jobban eloszlanak ezek a vízpumpák. Ide pedig akkor jó be lehet építkezni, próbáljunk valami egységeset, ide létre lehet hozni egy nagyobb méretű Urban Promenade városrész. Mind a 8 kocsi használatban van, úgyhogy akkor ezt lehet bővíteni, akár még börtönt is lehetne fölépíteni, de az nem fog kelleni. Na náhogy nem fér el, ezt muszáj lesz itt áthelyezni, még messzebbre, mert nem fér el. Mondjuk itt jobb helye lesz akkor, és akkor innentől kezdve a helikopteres rendőrségi szolgálat is beindulhat. Az épület nekem kicsit uralkodó itt, akkor építsünk fel ide egy másik toronyházat, ne legyen itt már annyira egyedül, illetve itt egészen idáig be lehet építkezni. Egyre nagyobb lesz viszont a forgalom, ezzel majd valamit mindenképpen kezdeni kell, akár azzal, hogy egyirányosítjuk az utcákat, akár úgy, hogy
építünk még parkolóhelyeket, mert bőven van még hiányunk ebben a tekintetben. Ahol pirossal jelzi, ott lehet látni, hogy egyáltalán nem épült parkolóhely, és szükség is lenne rá. Úgyhogy sajnos muszáj leszek itt rombolni, illetve a parkolók építése az majd folytatódni fog a következő részben is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő hétfőn találkozunk, ismét folytatjuk New Liberty városának az építését, de addig is figyeljétek az Andrews City Life-ot, hiszen újabb, izgalmas és érdekes játékok jönnek még a héten a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!